Nem messze a munkahelyétől, itt a Népligetben beszélgetünk azzal az idős bácsival, aki nem csak a kertészkedést kedveli, hanem a téglákat is. Hát Laci bácsit annak idején én a kőbányai helytörténeti gyűjtemény keretén belül egy ilyen téglás klub összejövetelen ismertem meg, és ott hallottam, Laci bácsi mondta még nekem, hogy hát én nem gyűjtöm a téglákat, csak szeretem. Hát az első kérdés az, hogy hogy lehet szeretni a téglákat, az a sok száz gyűjtőnek miért tetszenek ezek a bélyeges téglák? Egészen különösen és kiemelten, hogy úgy mondjam, nem szeretem a téglákat, azaz, hogy nem kiemelten kedvelem a téglákat, hanem általában a gyűjteményeket, és ezek között természetszerűleg a kőbányai helytörténeti gyűjtemény áll hozzám legközelebb, mint területileg is illetékes gyűjtőkör, és amikor megtudtam, hogy ennek olyan téglagyűjteménye van, ami az országban a harmadik legnagyobb, akkor komolyabban kezdtem érdeklődni a téglák iránt. Ez annyival is könnyebb volt és gyorsabban ment, mert a Népligetben, ahol dolgozok, az elmúlt években, kezdve az 1800-as évek harmadik harmadától építkezési törmeléket hoztak ide, aztán a második világháborúban szintén megismételték ezt a műveletet, és ennek kapcsán meglehetősen sok bontott tégla került a Népligetbe, feltűnően ép és olykor nagyon szép példányok is. Ezeket természetszerűleg félretettem, és utána bevittem a helytörténeti gyűjteménybe. Két példányt külön meg kell említenem, ami különösen érdekes volt. Az egyik a Nagy Vendéglőből került ki, egy nagy vastartalmú anyagból készült, szokatlan méretű, tehát nem szabványkivitelű, sötétbarna színű tégla. Ez a súlyánál fogva is feltűnő. A másik pedig úgy kapcsolódik ehhez a területhez, hogy amikor a Népliget, illetve a Városligetben a Fuit sírt feltárták, akkor innen egy traktoros ment oda, név szerint Szabó Emil, egy EO géppel a földmunkák végzése céljából, és úgy történt a dolog, mint a mesékben szokott az előfordulni, sokáig keresték ezt a sírboltot, nem találták meg, és az illetékesek úgy határozták, hogy a kutatást nem folytatják. Szabó Emil elhatározta, hogy még egy utolsó húzást eszközöl a gép kanalával, és ekkor meg is csikordult, és ekkor találta meg a kriptának a tetejét. Most ez a csikorgás pedig azzal járt együtt, hogy egy tégla kilazult a helyéről. Mivel tudta, hogy én a helytörténeti gyűjteménnyel kapcsolatban vagyok, ezt a téglát elhozta nekem, és nagyon érdekes, hogy MI monogram van rajta, aminek a megfejtése eddig nem sikerült, mert nem tudtuk meghatározni, hogy melyik téglagyárból származik, de hát egy nagyon érdekes régi tégla, aminek ugye az idejét most pontosan meg lehet határozni, hiszen azt tudjuk, hogy Toporci Horváth Jakabot mikor temették el a Városligetben, a kripta ezután egy pár évvel épülhetett, vagyis hát mindenképpen egy érdekes darabot sikerült így a helytörténeti gyűjteménybe juttatni. Nos, hát így kezdődött az érdeklődésem a téglák iránt, ami azóta is megvan. Jó, hogy most már kevesebb téglát sikerült találni, hát annál is inkább, mert a gyűjtemények ugyancsak feltöltődnek téglával, és most már különlegességet felfedezni nagyon nagy szerencse kérdése. Most, hogyha én elkezdenék, úgy határozok, hogy most elkezdem gyűjteni a téglákat, akkor hol keressem, vásároljam, vagy hol lehet találni ezeket a téglákat? Tehát még egy téglám sincs. Igen, tehát ön érdeklődik a téglák iránt, a beszerzéshez és a kezdéshez megvan a lehetőség, aminek részben örülni kell, részben pedig sajnálkozni kell rajta. Örülni azért kell, mert ismét van egy lelkes téglagyűjtő, aki gyarapítani fogja az össztégla állományt, ami teljesen még nem eléggé ismert, és hát biztosan hozzá fog ön is járulni ahhoz, hogy minél több téglát ismerjünk meg. Ez a résznek a szerencsés oldala. A sokkal kevésbé szerencsés pedig az, hogy ezeket a régi és számunkra értékes téglákat bontásoknál lehet felfedezni, amikor a legtöbb esetben csak sajnálkozni lehet, hogy nagyon szép régi épületeket eléggé meggondolatlanul lebontanak, nem azért, hogy a téglagyűjtők téglához jussanak hozzá, de hát ez egy szomorú, sajnálatos alkalom, hogy körül lehet nézni, és talán még olyan téglákat is lehet találni, amik a gyűjteményben eddig nincsenek.
Ha esetet kellene említenem, akkor az óbudai remiszt, vagyis hát a villamoskocsi szint említeném meg, amit szintén lebontottak. Ennek a közelében volt az óbudai malom, szintén meggondolatlan bontás áldozatára Azt hiszem, esett. itt lakóházakat építenek, és hát ez egy ipartörténeti emlékmű lehetett volna, de most teljesen majdnem földig lerombolták. Itt a malomnál, Laci bácsi, jártam már máskor is, megmondom őszintén, de a bejutás nem volt egyszerű, mert az őrök a hivatlan vendéget nem nagyon kedvelik, nem szeretik, ha fotóznak, ha videóznak, a téglagyűjtőt meg pláne nem kedvelik, de hát azért valami kis trükkel azért sikerült bejutnom. A téglák túlnyomó többsége, ahogy elnéztem, a császári és királyi téglavető, arab számjegyes téglái voltak, más nem nagyon került innen elő. Nagyon sajnálom ezt az épületet, és főleg Óbuda is sajnálhatja, hogy a múltjából már ez az épület sem maradt meg. De hát még további színhelyeken is jártunk a Laci bácsival, itt közel a belvároshoz. Igen, hát közeledünk most már a helyszínhez. A Magdolna negyedben szintén bontások történnek abból a célból, hogy ott egy színvonalas és modern városrész alakuljon ki, aminek ugye megint megvan az örvendetes oldala. Ez hogy mindenki jobban lássa, hogy a fővárosról van szó, és a Corvin mozi mögötti terület. Igen, és az Üllői úttal párhuzamosan halad. Itt is régi épületek vannak, amiket lebontanak, újakat építenek helyette. Régóta szanálják ezt a területet? Hát mióta beindult ez a Corvin. Mit tetszik tudni, milyen régiek lehettek ezek az épületek? 120-150 épületek. 120-150 év? És azt lehet tudni, hogy mi lesz a sorsa ezeknek a tégláknak, amit itt ön mögött is látunk? Újra az. Tehát magyarul új épületeket? Hát akik ragaszkodnak az alapításhoz, újra behasználják. Aha. Gyűjtők szokták látogatni ezt a helyeket? Címeres téglákat keresünk. Aha. Ahol a nosztalgia szobapalakat ezeket. Dekoráció. És ismer egy-két ilyen régi téglát, tehát hogy hol készült, mi van rajta, nem nagyon. Gyártókat már nem lehet megkülönböztetni. A régi címeres téglákat, larlós kalapácsos. Itt is teljesen más jelölésük van. Akkori téglagyárakat mindent.
Üres téglagyűjteményünket persze nem csak a bontásoknál gyarapíthatjuk, hanem sok más helyről is. Íme néhány példa. Elhagyott régességi épületek, azok maradványai, útszéleken, romoknál, régi épületek átalakításakor, valamint azok felújításakor is szerencsével járhatunk. Szerencsével járhatunk bizony a most látható helyeken, de legyünk felkészülve mindig, hogyha véletlenül találunk egy téglát, azt el is tudjuk hozni. Legyen nálunk szatyor, zacskó, vagy bármi, amiben belepakolhatunk. A régi tapasztalt téglagyűjtők javasolják, hogy talált tégláink helyét írjuk, jegyezzük föl. A téglák súlya gondot jelenthet annak, aki gyalogosan érkezik. A 3-5 kilós téglákból csak néhányat tudunk így elhozni. Ha bontási területen járunk, jobb, ha az építésvezető hozzájárulását kérjük. Miért is jöttünk? Tervezetten indulunk téglázni, jó, ha nálunk vannak a tisztításhoz szükséges eszközeink is. Például gyökérkefe, spakli, ecset, ki mit használ. Ha ritkább darabokból többet is találnánk, hozzuk el mindet, így jut majd belőle cserepartnereinknek is. A városok útfelújítása, tereinek rekonstrukciója szintén érdekes lehet. Bátran álljunk meg és érdeklődjünk. Hát itt Győrben a Széchenyi tér felújításakor nagyon sok ilyen régi téglát láttam, a legtöbb ilyen SL monogrammal. Tetszik tudni erről valamit mondani? Igen, azt a Sitter László nevű téglagyáros készítette. Körkemence utcában volt neki a téglagyár, onnét származó agyag, ez a sárga, amit lehet látni a téglában. Téglákat vásárolhatunk is, például a régiségpiacokon. Így láttunk téglákat utunk során Győrben, és szinte folyamatosan kaphatók a budapesti Ecserén is. A követ ismeri önnek talán. Na, ez nyilván. Berakom a kabátot, jól a kabámat van.
Látom, téglákat is tetszik árusítani. Hogy adja ezeket az Eszterházi téglákat? 500 forintot kérek az Eszterházi érdarabjára, az évszámosnak másodára az kevesebb, viszont a címerest meg kell fizetni. Kik vásárolják ezeket? Nagyon sok a gyűjtő, egész országszerte. Nagyon sok téglát eladtam már a Bécsi Múzeumnak, és egyre inkább dévik ez a divat. Nagyon sokan beépítik, vagy csak gyűjtik, mint darabszámot dekoratív, és nagyon szép lakberendezést lehet csinálni belőle. És hogy adja ezeket a téglákat? 1000 forint per darab. Hogy adja ezeket a téglákat? 300 év. 300 forint darabja? Igen. És vásárolják? Tessék? Veszik őket? Hát határeset. Egyet-kettőt mindig elvisznek. Ezt köszönöm szépen. Ja, rendben van. Ez csak egy ilyen jegyzőkönyv, ilyen számviteli. Igen. Dávid, ezt felhasználhatod valamihez, hogyha egy képet van rá. Megletízek a hüvelyt? Meg felhőzőszám. Meg még egy, azt még kisebb vontosztok, ott mostanak fekete. De már pár éve Én évezek, csak nem beszéltem tegnap a Viktorral, aztán nem nyugodtam. Mennyiért tetszik adni ezeket a téglákat? 3 és 5000 forint között adom, nagy divat most, és ritka a szemkoronás, nagyon még kevés építkezés van, a bontásnál ezeket már meg lehet szerezni. Ott, ahol ezt ilyet talál az ember, az érdemes szatyrokkal menni, mert és megmenteni. Én is szoktam, de ez most csak várom. Mindjárt itt vagyok, náluk a csapat. Majd aztán elkéred. Ezt mondja? Hogy Tarnóci téglagyárnak voltam a vezetője 67-ben, és a Bécsi úti téglagyárba kerültem, ahol nem csak téglagyártás, hanem ilyen termolit gyártás is volt. És ahol az a gödrös kép volt a Solymár-völgyiből, ott fejeztem be a téglás tevékenységemet. Aztán átmentem betonfrontra, egyes házgyár, és aztán onnan mentem a Kiskörei vízlépcsőn, államtitkári kitüntetéssel jöttem el. Ezeket a téglákat, amiket kaptam, ezt a óbudai amfiteátrum, vagy honnan származik ezek a római téglák? Ez pontosan a Appikumi megállóból, de a megálló szemben volt a megálló területén szedték ezt ki, de még ott volt az állomásfőnök. Nem szedték ki, hanem bontották le, és ő éltett magának ebből, és egy ismerősöm, ennek az ismerőse volt, attól kaptam, amikor volt az óvodai kiállításon.
Ha még mindig kevés lenne a téglánk, itt van segítségül az internet. Sok gyűjtőnek már saját honlapja is van, de számunkra a legfontosabb a mániások fóruma. Itt kérhetünk segítséget például tégláink beazonosításához, összejövetelekről, találkozókról értesülhetünk. Az interneten több cserebere, adok-veszek oldal is működik. A Vaterán találtunk rá arra a fiatalemberre, aki a budapesti belvárosban, a Bajnok utca 11-es számú ház ezen pincéjében rejtegeti gyűjteményét. Alig tudunk lépni a sok-sok téglától. Hát tényleg sok itt a tégla. Mesélj Tamás, hogy kezdődött? Hát minden gyűjtőnek egy darabbal. Régiséggel foglalkozó ember, mert bútorrestaurátor vagyok. Először találtam egy 1700-as évekbeli téglát, 1720-valahányas felirattal. Mikor volt ez? Hát még majdnem olyan, amikor iskolát végeztem, 20 évvel ezelőtt, 15. És hát az ember nem is téglával foglalkozik, azért egy 1700-as téglát akkor is elrak, nem a tégla a szenvedélye. De az egy tégla miért tetszett meg neked? Mondom, amiatt, ha az ember régiséggel szóval belefér sok minden, az embernek a gondolkodásmódját azért tereli ez a szakma. Meg úgy szeretem a természetes dolgokat egyébként, akár tégla, akár fa, meg ugye szakmához kapcsolódik. Az ember sok mindent összegyűjtöget, ami témába kapcsolódik. Az első tégla után már az ember a másodikat észreveszi, akkor már nem megy el mellette. Ezért hasznos az ember először szép téglát talál. És hol találtad ezeket a téglákat? Az első tégláidat? Szentendrén, aztán a dolognak a pikantériája, hogy pont a legelső téglám az, ami elveszett. Anyukám kidobta, amikor elköltöztem otthonról. És az évek során körülbelül a gyűjtemény hány darabosra fejlődött fel? Itt a darabszámot nyilván a többféleségre most értem. kell majd újra rendszerezni, most az újabbik szériát nem számoltam, de olyan 1200 környéke. Aztán az első tégla után az ember a másodikat észreveszi, a harmadikat már érte megy, aztán utána elindul a lavina, utána nem lehet abba hagyni. És általában a tégláidat hol szoktad beszerezni? Rengeteget járkálok vidéken, meg Pesten is, meg most, hogy átálltam, közben leapadt így a kereslet a bútorrestaurálásra, aztán elkezdtem így téglákkal foglalkozni komolyabban. Az abból adódóan meg sok ismerős szól, hogyha bontanak, meg nagyon sokat járkálok a városban, aztán ahol már 2 téglánál több van, ott már megállok. Tamás, hát légy szíves, a gyűjteményed legszebb darabjaiból mutass néhányat. Az egyik legszebb darab, ez egy szép mutatós darab a Röszler Imrének a Körkemences téglagyárának a téglája, amin pont a téglagyárnak ez a jellemző körkemencés kéménye van. Egy bazini tégla, az egy szlovákiai tégla. A másikban sajnos pici a jel, egy gyönyörű szép, nagyon éles padlás téglának a poltárja, ő is egy szlovákiai tégla. Amik még jó pofákat tudod, ausztrák címeres tégla is egy Magyarországon ritkaság, Ausztriában gyakoribb, de nagyon szép kétfejű sasos tégla. Akkor az valamelyes szívügy is, az ilyen horgonyos téglák, abból az egy, ha jól tudom, egy váci tégla, de nem vagyok teljesen biztos benne. Szeretjük is az ilyen tengerészeti, meg ilyen hajó történeti dolgokat. Otthon is sok minden van a téglán kívül, ugye a lakásban, ez egy, jól tudom, egy váci tégla. Még van belőle egy pár darab ilyen horgonyos tégla, csak azt most nem találtam meg. Akkor ők is egy váci téglák. Az a Tatai Eszterháziaknak a téglája, az a Báró Mikosdi család, a Mikos pusztáé. Az ráadásul amiatt különleges a kastély, már az ott volt egyedül. Először Magyarországon ott vezették be először az áramot, meg több különlegesség is volt, ilyen technikai különlegesség a kastélyban. Őről nem tudom, hogy melyik téglagyáré, nagyon szép iniciál és betű, az a Széchenyi kastély, a Nagyszenki kastély. Az is egy nagyon szép tégla. Sajnos arról sem tudom, hogy honnan származik, de aki találta, mindenki Újpest környékén találta. Az a Hungária gőztéglagyár.
egy ritkább széria, mert nagyon kevés ideig nyomták ezt a pecsétjelet. A monogramosakból többféle van. A Báró Drassenhádik, a Kumval Jakab. Jellemzőek voltak a évszámos téglák is. Ez is egy szép darabja. Ez is mintailag egy jó pofa darab, egy szívecskében a RI betű. Ez egy szép írott betűs, a Neszmélyi téglagyár. Veszprémben vagyunk a Teguláriumban, amely a maga 1100 darabos téglagyűjteményével Európa második számú ilyen jellegű múzeumot. Hát egy egyszerű látogató, egy laikus, egy téglagyűjtő ebben a múzeumban mit láthat? Aki ide eljön ebbe a gyűjteménybe, a Magyar Építőipari Múzeum téglagyűjteményébe, Teguláriumban, itt bélyeges téglákat láthatnak, és mindazokat a téglaipari emlékeket, amelyek a téglagyártás történetével kapcsolatosak. Ez a gyűjtemény itt felöleli a római kortól egészen a napjainkig, illetve pontosabban az 50-es évekig azt az időszakot, amelyben a téglák készültek, és főleg az 1880-as évektől kezdődően a téglagyárak elterjedésével, kialakulásával azokban készült téglák sokasága jelenik itt meg. És hogy kerültek ide ezek a téglák? Ezek a téglák a Veszprémi Állami Építőipari Vállalatnak a munkásai által összegyűjtött anyag gyanánt kerültek ide. Ők gyűjtötték össze a megye, illetve az ország különböző területéről, bontásokból ide került téglákat. Aztán az Állami Építőipari Vállalat megszűnésével a Fodor József üzemmérnök irányításával gyűjteményé alakult át ez a kollekció, és jelenleg pedig a jelenleg kiállított téglák már országos gyűjtésűek, hiszen a későbbi a Tiszántúli Állami Építőipari Vállalat gyűjteménye is ide csatlakozott a veszprémi anyaghoz, és ezzel lett teljes a mostani kiállítás. És gondolom magángyűjtők is ajándékoztak természetesen az évek alatt innen-onnan ajándékba került gyűjteménybe került téglák is látható. Mi szerint van elrendezve a gyűjtemény? Mert látok itt számos téglákat, betűs, mindenféle jelzésekkel. Mi szerint? Témák szerint vannak, hát elsősorban vannak a helynév téglák, aztán vannak az évszámos téglák, amin csak évszámokat helyeztek, vannak a címeres téglák, illetve főuraknemesek téglái. De külön kategória az egyházi téglák gyűjteménye. Épp ami most ötön magad van, ezek a téglák azok, úgy tudom. Igen. Hiszen ki van írva. Egyházi birtokoknak a területén, illetve téglagyáraiban készültek, és itt a több egyházi rendeknek a jelzései láthatók rajta, mint például a Circi apátság, vagy a Bakonybéli apátság, irgalmasok, jezsuiták, pápai pálosok, vagy éppen a pannonhalmi főapátságnak a téglái.
Ezek a téglák itt? Ezek az Eszterházy téglák, ez az Eszterháziak birtokain lévő épületekből származnak, illetve az ő téglagyáraikban, saját téglagyáraikban, téglavetőikben készült téglák. Vannak herceg Eszterházy jelzésű téglák, vannak grófi Eszterházy jelzésű téglák, amik láthatóak, hogy a gróf Eszterházyaké az G betűvel jelzett 3 betűjel, a herceg Eszterházy téglák pedig egy E betűvel jelzett és egy koronával ellátott téglák. Láttam itt egy családfá jellegű térképet, az mi az? Pontosan? A családfa az Eszterháziak családfája, ez az 1680-as évekből való, az eredeti a Fraknó várában látható, ez csak egy kis repro. Ezt csupán azt jelzi, hogy az Eszterháziak idejéből mennyire fontos volt az, hogy visszavezették magukat az ősökhöz, és hogy igazolják azt, hogy az ő származásukat, és látható, hogy az eszterházi téglákon is a különböző évszámok a legkorábbitól a legkésőbbi évszámig folyamatosan fel vannak tüntetve, és láthatók a megjelenésük, használhatóságuk évszáma a téglákon. Az 1794-től az 1922-es évekig szinte valamennyi korszakból származnak. Láttam, hogy vannak külföldi téglák is. Mit kell tudnunk? Hát zömmel ezek a téglák inkább a történelmi Magyarország területéről származnak, mai értelemben vett határokon kívüli külföldi téglák, de ezek a történelmi Magyarország téglái. Igazából itt a bécsi téglagyárosok, aztán láthatunk egy pozsonyi konferencia téglát a mai modern korunkból, valamint Erdélyből származó, Kolozsvárról származó téglát, valamint egy osztrák téglát is még felirattal, vagy egy holland kandalló téglát, ami egy kuriózum, igazából itt ezen a... Ez a kicsi? Igen, az a kicsi díszes. Ezen a térképen Veszprém város 1927-ben készült képet láthatjuk. A körre megjelölt területeken működtek az egykori téglagyárak. A téglagyár végül is ma már a mai város területén téglagyári emlékünk sajnos nincsen, mert a legutóbbi építkezéseken már eltűntek a legutolsó kémények is, és ami miatt nem is maradt semmiféle emlékünk. A téglagyár, hát összesen működött 5 a város történelme során. Volt a Csomai-féle téglagyár, volt a Takács-féle téglagyár, aztán volt a Hirschfeld-féle téglagyár, valamint a jutasi területen északon, a legészakabbra a káptalani téglagyár és a püspöki téglagyár, az pedig a mai belvárosban, a mai egyetem környékén, a mai Erzsébet-liget területén működött. Lehet itt olyan téglát látni, ami itt készült? Igen. Például a HSV tégla, az a Horváth Sándor féle téglagyárból, aztán vannak a Csomai féle téglagyárból a Csomai Kálmánnak a téglagyára, a veszprémi káptalan és a veszprémi püspökségnek a téglái. Ezek milyen téglák? Ezek a helynév téglák, amin elsősorban azoknak a településeknek a nevei vannak feltüntetve, ahol készültek a téglák, annak a településnek a téglagyárában készült téglák láthatók itt, és szépen ráírva, a jelzésekkel ellátva a településnek a neve.
főurak és nemesek téglái. A főurak és nemesek téglái láthatók itt, főleg Festetics, vagy Széchenyiek, Zicsiek, hédervári birtokosoknak a megjelölésével, vagy van Brunswick famíliának a téglái is itt. Zömmel ezek láthatók. Mindegyiken, vagy zömmel mindegyiken rajta van a rangot jelölő korona. Ez itt egy Festetics, ugye? Ez éppen egy Festetics koronával ellátott téglajel. A címeres téglák, azok ugye a nevük is mondja, hogy azért jelentősek, mert címerek vannak rajta, főleg a monarchia címer, a kétfejű sas vagy a magyar címer. A monarchia címeres téglák azok főleg az 1800-as évek elején, illetve 30-as évek környékéről, aztán már a magyar címeres téglák pedig az 1840-es évektől jelennek meg a téglákon. Aloysius Miesbach, illetve Henrik Drasche téglagyárosoknak a tégláin fordulnak elő. A gyűjtők és a dekoratőrök körében is ez a legnépszerűbb tégla, mert nagyon látványosabb. Forgatásaink során többször hallhattuk, hogy az ilyen bélyeges téglákat sokan csak dekorációs célra gyűjtögetik. Például ennek az épületnek a külső díszítése is, mint látható, bélyeges téglákból készült. Láthatunk most egy-két riportot, bemutatunk néhány szép dekorációt képekben, és persze élőben is. Itt a Népligetben készült egy sétány kövekből, téglákból, erről ha valamit hallhatnánk. Igen, néhány évvel ezelőtt egy útburkolat bemutatót készítettünk, aminek az volt a célja, hogy a bontott kövekből kirakjunk egy olyan rövid útszakaszt, ami kövek valamikor a város különböző pontjain hasonló célt szolgáltak, vagyis aki ezen a 10 néhány méteres kis szakaszon végig sétál, az tulajdonképpen képletesen az egész városon végig megy, és hát legalább 100 év távolságot bejár azzal a 2-3 perccel, amíg ezen végig megy. Igen, mondhatni úgy is, hogy egy időút. Itt különböző kövekből raktunk ki egy-egy méteres szakaszokat, ebben benne van a mészkő, a homokkő, a gránit, bazalt, andezit. Még egy metrólépcsőt is láttam. Igen, egy metrólépcsőlap is van benne, homokkő, még műanyag is van benne, ugyanis egy időben a játszótereket műanyaggal próbálták lefedni, de olyan keményre sikerült, hogy ez nem vált be, de mint érdekesség megvan, és egy szakasz pedig részben keramit kockával van kirakva, ami kőbányai találmány, az egyik kőbányai téglagyárban a mérnök találta fel, és valamivel több mint 1 négyzetkilométer mennyiséget készítettek belőle, és ami jelenlegi tárgyunk szempontjából a legfontosabb, egy szakasz pedig élére állított téglából
téglából raktunk ki, mert még az 1900-as években is gyakran előfordult, hogy belső tereket, kapuajakat, udvarokat, ezen kívül pedig fedett területeket, mondjuk műhelyeket téglával borítottak. A mi kis útszakaszunknak pedig az István téglagyárból származó darabjai láthatók, ugyanis azaz, hogy olyan értelemben láthatók, hogy a téglának az élét lehet látni, a bélyeges fele az bent van a földbe, de hát akkor is ez az István téglagyárnak a termékéből készült, és hát ez is egy érdekes kis lépés jelent ezen az útszakaszon. Ez már itt Óbuda. A Bécsi út, Szépvölgyi út kereszteződésénél, ebben a csempeszaküzletben, dekoráció formájában egy valóságos téglagyűjteményre leltünk. Az első helyiségbe lépve, ami talán ma már bankként működik, mindjárt egy recepciós pultot láthatunk. Ettől pár lépésnyire egy csodálatos, de nem működő, kizárólag esztétikai célokat szolgáló kandallót építettek. Ezek a díszítések már a másik helyiségben, az üzletben láthatók. Bármerre néz, az olasz és a spanyol burkolólapok mellett mindenhol bélyeges téglákat láthat a vásárló. Nézzük meg csak ezt az íróasztalt. A tulajdonos ezt is téglákból készítette. A féltve őrzött gyűjteményi darabok viszont nem kerültek beépítésre. Itt vannak fönt az emeleti irodában, csak úgy, mint ez a gyönyörű egyházi tégla. Ha a felirattal jelzett szuterén helyiségbe lemegyünk, nem akármilyen látvány fogad bennünket. Itt is bélyeges tégla, és bélyeges tégla. A jóval több mint 100 éves épület itt szolgáltatta számunkra a legszebb és legmeghökkentőbb látványt. Az egykor valószínűleg stratégiai célokat szolgáló, téglákkal kibérelt furtkutat a tulajdonost megőrizte, nem temette be. A szint fölötti részét téglákkal és megvilágítással tette még látványosabbá. Ezek pedig már az emlegetett és beígért fotók. Megmutatunk néhány szép érdekes épületet és építményt. A bélyeges téglákat építőanyagként természetesen mindenhol felhasználták. Láthatunk még beltéri dekorációkat és kerítéseket is. Nézzük a képeket.
a vendéglátóipar is felfedezte magának a téglákat. Egyre több étteremben, kávézóban, pizzériában, nagy bevásárlóközpontban is láthatunk ilyen díszítéseket. Legújabban ez a téglás dizájn megjelent a lakások konyhájában is. Ebben a belvárosi presszóban a tulajdonos egyenesen Ausztriából hozatta a sasos téglákat. Ezek a beépített téglák egy pomáziház épületéhez a bevezető utat mutatják. Hát itt van ez a gyönyörű ház, itt is látok nagyon szép régi bélyeges téglákat. Hát miért pont ilyenekkel díszítette az épületet? Egy időben én sokat foglalkoztam építőipari bontással, és ott találtam ezeket a téglákat egy budapesti Veselényi utcai háznak a bontásán. De miért pont ezeket rakta a külső burkolásnak? Igazából nem értek hozzá, nem vagyok gyűjtő, tetszettek. Egyre többet látni olyan társasházakat, melynek tervezői gondoltak a régi téglák újrahasznosítására is. Ennek a társasháznak az építésze a tervezéskor nem csak a ház homlokzatára, hanem a postalágákra is gondolt.
után most tovább megyünk. Felkerestünk egy olyan római kori települést, amelynek megtalálása még a térképen sem volt egyszerű. Szaj nagyközségben él az a téglás ember, aki saját udvarán magánmúzeumot létesített. A tűz és a föld házasságáról, a téglákról mesélt nekünk az ősidőktől a napjainkig. Egy kis bevezetőt, ha megenged, hogy maga a földalapú építkezést. Ugye földalapú építkezésnek nevezzük azt, mikor még az ókor elején az emberek a földbe vájt építményekbe laktak. Utána, amikor már kifelé jöttek a földön fölül, akkor ezt egy 6000 éves vályogépítkezésnek nevezzük, ami a téglaépítést megelőzte. Maga a tégla szó latin eredetű, a tegula megfelelője, amely négyszögletes fedőelemet jelent. Az első téglákat Mezopotámiában gyártották időszámításunk előtt 4000-5000 évvel ezelőtt. A téglának az agyagnak az igazi kölcsője az Mezopotámia. Ma az ókorban is csodálatos építményeket készítettek téglából, már a legendák, fennmaradt legendák szerint a Bábel tornya is az ókorba készült, amely 221 méter magas volt, 205 évig építették, 78 000 kőműves munkás halt ki arról az építkezésről, és 205 évig építették, és 186 millió téglát építettek ebbe az építménybe bele, amely zömő rész, zománcozós felületű volt. Most hasonlatképpen a Magyar Parlament épületjében 40 millió tégla van. Vagy maga az agyagnak az ókorban egy óriási kulturális célja is volt, mert maga Azur királynak a könyvtára 22 000 darabos agyagtáblából állott, amelyre maga a történelem ékírással volt rávésve. Most az ókor után a római korban volt egy hatalmas lendület a tégla égetésnél. Magyarországon több mint 2000 évvel ezelőtt kezdték el a római légió gyártani a téglát. Ezt finom iszapolt agyagból készítették, csengő hangúra kiégették, és a színe ólompori vörös szín. Ezek a tulajdonságok mind tanúsítsák azt, hogy a téglát a rómaiak nem csak egy egyszerű tömési anyagnak, egy vászkitöltő elemnek készítették, hanem egy örökké tartó műeszköznek. A gyűjteményemben megtalálható 27 darab római tégla, olyan is megtalálható, amelyik időszámításunk előtt a II. Századból való római rabszolga lábanyoma található meg benne, és a római légió pecsétjével ellátott tégláim is megtalálható. Itt a római téglákat már megfelelő jelzésekkel látták el, állati mancsal, kacskaringós esbetűvel, összeeresztési jelekkel látták el a rómaiak a téglát. A gyűjteményemben 27 darab római tégla található, amely 27 darabú 21 darab a Nemzeti Múzeum által nyilván van tartva. A
római légió katonaság készített Magyarországon először téglát, amit összeresztési jelekkel, állati mancsal jelöltek meg. Ebben nem úgy lépett bele az állat, hanem megszárított lábbal, megszárított mancsal mindig azzal jelölték meg a téglát. Ólompori vörös színe van a téglának, csengő a hangja, és 1000 évek bizonyítják, hogy a mi voltukat föld alatt és föld fölött megőrizték. Most az ókor után következett a középkor. A középkorra jellemző, hogy készítettek egész nagy téglát és egész kis téglákat. A lényegük az volt, hogy különböző jelzésekkel nem látták el, hanem még maga a vályogvető ládába vájusan képezték ki, azért, hogy a falszerkezetbe a habarcsalva érintkezéssel el nem mozduljon. Most a középkor után jött az újkor. Ugye az újkort azt általában Amerika felfedezésétől számítjuk. De Magyarországon maga a tégla égetés egy óriási lendületen ment át azért, mert első Ferdinánd király megtudta, hogy a török Bécs megtámadására indul, és a győri várnak az áttervezését és a megerősítését a bécsi udvar magáévá tette. És egy olasz Francisco Bengus nevű téglavető mestert hozottak Olaszországból, amely Magyarországon, főleg erre Győr környékén több téglaégetőt létesítettek vele. 1,5-2 millió téglát gyártottak évente a vároknak a megerősítése céljából. Már itt a törökkori téglákra jellemző, hogy megfelelő monogramokkal látták el. A törökkori tégláknak a sorát Hans Preiner győri várkapitány nyissa, amely téglát 1606-tól 1630-ig gyártotta, majd 1676-os Raimund Graf von Montecuccoli elnevezési tégla. Ugye ezeknek a tégláknak már volt olyan jelentősége is, hogy nem csak a várkapitányoknak a neveit hordozták, hanem már ez megakadályozta azt, hogy a falszerkezetet stabilabbá tette, statikailag a falszerkezetet szilárdabbá tette. Gyűjteményemben 12 várkapitánynak a monogramos téglája található meg. Hát nagyon jó minőségű téglát gyártottak, főleg erre Győr környékén, mert a téglaépítészetre jellemző, meg más építészetre is, hogy maga az építészeti kultúrát mindig meghatározta az, hogy egy adott településen, egy adott vidéken milyen alapanyag áll rendelkezésre azáltal, hogy építkezzenek. Például itt kőbe szegény vidék ez a Győr környéke, itt sok volt a folyó, nagyon jó minőség iszakolt anyagot hozott, itt a tégla építészet fejlődött magas színvonalra. Most a török vész után itt ezen a környékünkön ugye a katonaságtól lefoglalták akkor a téglaértőket a vár megerősítése céljából, és 1741-ben szerezte vissza a győri káptalan a jogot a téglaégetéshez. Gróf Zichy Ferenc, az győri püspök volt 1843-tól 1783-ig volt Győrnek a püspöke. Az ő nevéhez fűződik több téglaégetőnek az elkészítése, megépítése, ugye maga az egyházi létesítménynek az építéséhez. Akkor a szombathelyi püspökséget 1777-ben alapította Mária Terézia, és Szili János püspököt bízta meg, hogy Kiscele
Szerecsen téglaégetőt az egyházmegyét építő munkához. Mint azért mondom el, mert ezeket a téglákat a bécsi méretrend szerint készítették, ami azt jelenti, hogy egy láb egyenlő 33 cm-rel. Itt a környékünkön a legtekintésebb földesurak az Eszterháziak és a Széchenyek voltak. Nagycenken Széchenyi Bélának volt téglaégetője, és olyan jó minőségű téglát gyártott, hogy egy-két éven belül még egy téglaégető kemencét kellett építeni. Itt készítettek flasztertéglát, pillértéglákat, kéménytéglákat. Ennek a technológiája nagyon jól kitalálták, már mindig előtte való éven kitermelték az agyagot, azért, hogy megterítették egy nagy területen, és maga az agyagot a fagy megdolgozta. Hogy nagyon sok fizikai munkától mentette ez meg az embereket. Majd 1840-es években tovább konszervesítették Nagycenken a téglaégetőt, és Széchenyi Istvánnak a fia, az vitte tovább a téglaégetést. Most az Eszterháziakra jellemző, hogy nagyon sok helyen létesítettek téglaégetőt. A Dunántúlon, például Csornán, Fertődön, Szákon, Kocs, Szil, Nagymegyer, Szerecseny, és jellegzetessége volt ezeknek a tégláknak, hogy mindegyikben benn volt a monogram, de azért mindegyik egy kicsit eltért minden vidéknek a maga monogramja. Itt nagyon sok eszterházi tégla megtalálható. Maga a téglákon elhelyezett monogramok, amit mondtam, statikailag stabilá tették a falszerkezetet, de maga a tulajdonosoknak a nevét is magukkal hordozták, és a tulajdonosok változása is mind megfigyelhető a téglabélyegeken. Most még a téglabélyegeknek vannak olyan jelentősége, vannak ipartörténete jelentősége, van település története jelentősége. Csak egy példát mondok, 1686-ban megdöntötte a történészeknek azon állítását, hogy Adony a török vésszel kihalt, mert megtaláltak egy 1686-os téglát, ami egy évszámmal volt ellátva. Vagy például a település története hozzátartozik, hogy ott a gyűjteményben megtalálható az, hogy Vác CZ-vel, Topolcafő CZ-vel. Ezek az írások, ezek a monogramok arról árulkodnak, hogy a település németajkú település volt. Most maga a tégla gyártást nagy mennyiségben az forradalmasította, hogy 1853-ban megjelent egy olyan rendelet, hogy magánember is létesíthetett téglaégetőt Magyarországon. Ez versenyképessé tette a termelést, a kézi formázásról áttértek a gőzprésnek az alkalmazására, és a monogramok itt már nem kifelé jelentkeztek, hanem befelé, már maga a présgép a monogramot befelé nyomta. Amit még elfelejtettem mondani, a dombora monogramoknál azt a vályogvető ládába tükrösen vésték bele, és az domborúan jelent meg. Maga a téglagyártást Hoffmann Frigyes forradalmasította, amely 1858-ban elkészítette a körkemencét, amelynek a jelentősége az volt, hogy folyamatos termelést eredményezett, hogy nem kellett újra fűteni a kemencéket, már ez folyamatos kemence volt, szakaszos kemencéket váltotta fel, ez a folyamatos égetésű kemence. Most még egy-két adatot szeretnék mondani, hogy 1889-ben 276 téglagyár működött Magyarországon. Ennek 22 rendelkezett iparvágánnyal, 31 építkezett olyan helyre, aminek nem volt vasútállomása, vagy közös vasútállomása. 3-nak volt
hajóállomása. Ebben 279 gyárban volt 13 szlovén és horvát gyár. 3 gyár volt olyan, amely tüzálló agyagárának az előkészítésével foglalkozott. 2 gyár volt olyan, ahol cserépkályhát gyártottak, és mész égetéssel is foglalkoztak. Most még a téglagyártás történetéhez hozzátartozik az, hogy nagyon sok látogató megkérdezi a téglának a színét, a téglának a titkát, hogy a tégla miért olyan színű, miért kemény. Maga az agyagnak a tulajdonságából fakad. Más agyag van itt Szanyba, más agyag van Veszprémbe, más Sopronba. Mert a szakirodalom úgy fogalmaz, hogy az agyag minősége legkülönfélébb az szerint, hogy milyen fölpátot tartalmazó kőzetnek az álmálásából keletkezett. És milyen el nem máló fölpátokat tartalmaz. Ugye az el nem máló fölpátokok, kvarcok, piritek, gipszek, sók és a vasoxid. Ez határozza meg, hogy ezek az agyagra jellemző szennyezett anyagok milyen mennyiségben fordulnak elő az agyagba. De ugye az is lényeges, hogy maga a kvarc, a pirit, a gipsz mind különböző formában viselkednek az égetés hatására. Például maga a pirit egy olyan ásvány, ami égetés hatására megduzzad, és már 100-200 Celsius fokon lerepedést, szétrepedést idéz elő. Mikor mondjuk a téglára, hogy mészkukaszos, annak az a baja, hogy maga az agyag sok mészkövet tartalmaz. Most az égetés hatására kiég a mész, kapunk egy oltatlan meszet, és mikor kiég a tégla, akkor az oltatlan mész a levegő páratartalma hatására elkezd dolgozni, és elkezd kipattozni. Most az agyagra jellemző kérdezik a iskolás gyerekek, mikor eljönnek, hogy mikor lesz az agyagból tégla. Az agyagból tégla akkor lesz. Az agyag az mindig tartalmaz kémiailag megkötött vizet. Maga a száraz téglát azt jól ki kell száradni az égetés hatására, mert ha nincsen kiszáradva, akkor már 100-200 Celsius fokon a víz gőzé alakul, és széjjára teszi, széjjel dobja a téglát. Tehát, mikor az agyagból teljesen távozik a kémiailag megkötött víz, akkor válik az agyag kőszerű anyaggá, téglává. Ezt még meg szeretném említeni, 1990-ben még üzemelt Csipkereken. Csipkerek ez egy Vas megyei kis község, Fiózsef, egyszemélyes téglás élet, az a címe a cikknek, és egyszemélyes téglagyára volt ennek a kis bácsinak. Ez a 3. dinasztia volt, 3. generáció volt, hogy a téglát gyártotta. Ez egyedül termelte ki a gödörből az agyagot, egyedül formázta meg, egyedül csinált mindent az ember. Egy olyan szabadtéri téglaégető boksája volt, amiben 13 000 darab téglát tudott egyszerre kégetni, és ezt egy szezonban 4-6-szor megismételte, attól függ, hogy az idő milyen kegyes volt hozzá. Nagyon értett a téglának a kégetéséhez, talán Európában ő értett legjobban az agyagot a fával való kégetéshez. Talán ő értett legjobban Európába, és legtöbbet tudott meg a tűz és a földnek a kapcsolatáról. Mert azt tudnunk kell, hogy a Teremtő minket megajándékozott a földdel és a tűzzel. Ezt össze kell házasítani, ebből van a tégla. Azért mondjuk azt, hogy a tégla az a tűz és a földnek a házasságából születik. Ez nagyon értett az ember a tűz és a földnek a kapcsolatához, mert körülött 16-18 óra, mire ezt a téglaégető boksát fölfőtötte, 900-1100 Celsius fokra. Ez mikor kihűlt, utána elválogatta a tégla. Tudta, hogy a tűznek milyen tulajdonságai vannak, és úgy válogatta el a téglát, tudta, hogy melyiket jobban érte a tűz, hogy a szilárdabb téglák lettek, a kémény téglák, pillér téglák, a kevésbé szilárdabb téglák, azok meg a nagy tömegű téglák.
Ez Waldinger Imre névre hallgató vályogvető láda, tükrösen van benne az írás. Ez a Waldinger Imre úr, ez jelenleg a Pápateszéri téglagyárnak az igazgatója, és ez annak a saját kezű írása. Majd bent mutatok olyan téglát, ami ebbe a vályogvető ládába készült. Ez Rugli Dezső, a saját nevemnek a minden vályogvető láda meg volt vasalva azért, hogy ezt lehúzták egy létszelet tetejét mindig, ugye, hogy idővel nehogy kikapjon már akar a téglának a felülete, akkor már vályos lesz. Ez egy pillértégla, Schneider testvérek kapuvár. Ez úgy néz ki, hogyha ide kötésre ráteszek még egy téglát, akkor leköti, és ezekből pilléreket készítettek, főleg ilyen kúriák vagy kastélyoknál. Schneider testvérek, ezek kapuvárjak voltak, de fertőszéplakon volt nekik téglaégetőjük. Nagyon sok egyházi tégla megtalálható a gyűjteményemben. Itt van például Padányi Bíró Márton. Ez a Padányi Bíró Márton, egy Veszprém megyei püspök volt. Fordítok aztán, ha van akkor a Pannonhalmi apátságnak a tégla is megtalálható, nagyon sok tégla. Ez a Pannonhalmi apátságnak a latin nevi rövidítése. Az 1700-as években készült ez a tégla, de a gyűjteményében található olyan is, ahol ezek a betűk mélyített formába helyezkednek el, ami azt jelenti, hogy az már présgéppel készült az a tégla. Pápai Pálos rendnek a monogramja, Pápai Pálos rendre jellemző, hogy Boldog Özséb 1301-ben alapította a Pálos rendet. Pápán így jelölték meg a téglát, ugye az egyház megyét építő munkához minden egyházmegye külön megjelölte a tégláit. Itt van a mélyített latin nevű rövidítése a téglának, a Pannonhalmi. Ez egy nagy párkánytégla, ami általában ilyen kuria, kastélyok, nagy épületeknél használták, ahol nagy épület volt, nagy tetőszerkezet, nagy előreállása volt a párkánynak, és azért volt ilyen hosszú tégla, mert előre is kellett a téglának állni, és vissza is kellett a téglának állni, azért, hogy rá tudjanak építeni. A kibillenés veszély véget. Gróf Amadé Antal. Ez egy azért híres tégla, mert itt Szanytól 5 kilométerre Marcaltövi Miklós az Veszprém megyének volt az alispánja, és 1608-tól 1613-ig épített egy udvarházat tölgyfa alapokra a Rába és a Marcelnak az árterére, és onnan vitte a töröktől. Ezt csak mind azért mondom el, mert a Romer Flórisnak, az egy híres archeológus régész volt, megjelent egy könyve, és az akkori kutatások szerint az volt Magyarországon az első monogramos tégla, amely úgy helyezkedett el a monogramban, hogy Marcaltövi Miklós. Egyet szeretnék elmondani, hogy Dunántúlnak az egyik legkorszerűbb gőztéglagyára Csornán működött. És a Kokas Ferenc téglagyáros volt a tulajdonosa, nagyon jó minőségi téglát gyártottak itt Csornán. Ez egy nagyon híres kereskedő család volt Csornán. És a Kokas családba Neumann Antal benősült, felelősségül vette Kokas Adélt, és úgy változtak a monogramok, hogy Kokas Neumann.
de a rendes monogram, az első monogram az Kácsi Kokas Csorna. Ez egy győri várkapitánynak a monogramos téglája. Az országalmával és a kereszttel. Wittmann borsos gyere, ez pápa mellett helyezkedik el, de két tornyolapon is volt neki téglégető, ugyanezzel a Wittmann, csak itt az van írva, hogy kálak, két tornyulak. Itt nagyon jó minőségű cserepet gyártottak, itt környékünkön a legjobb minőségű cserép, a borsosgyőri cserép és a soproni cserép. Ott, ahol téglát gyártottak, meg cserepet gyártottak, ott a tégla nagyon jó minőségű volt, jó fagyáló volt, mert ugye a cserépnek nagyon jó minőségű anyag kellett. És hány darabos a gyűjteménye? 2700 fajta tégla található a gyűjteményemben. És ez sok vagy kevés? Hát, ezt nem lehet meghatározni, mert a legjobb minőségű téglák még mindig falszerkezetben vannak, ami épületek nem bontottak még el. Azért kerülnek mindig újabb téglák, meg jobb minőségű téglák, mert a jó minőségű téglák azok még stabilan állnak a falszerkezetekbe, és nem kerültek elő. Soha nem lehet azt meghatározni, hogy ennyi tégla van Magyarországon, meg annyi tégla van Magyarországon, mert a téglagyártás, a téglaégetés készült uradalmi szinten, de készült magánszinten is, például ha az agyag olyan szinten helyezkedett el valakinek a lakókörnyezetébe, vagy a telkén, hogy a kibányászása nem jelentett különösebb gondot, hogy különösebb réteget nem ködött leszenni róla, hanem egész fönt helyezkedett el az agyaréteg, akkor saját maga megvetette a téglát, telévetette az udvarát, kiégette, utána befalaszta, és azt addig ismételgette, még el nem készült a háza. És ezekbe is kis jellegzetes monogramokat tettek bele, amíg csak esetleg arra az egy tulajdonosra jellemző. Vannak ilyen egyedi tégláim is, ahol az agyag olyan szintbe helyezkedett el, maga a tulajdonos megvetette maga tégláját, és a maga által elképzelt monogramot belevésett egy ládába, és azzal jelezte azt, hogy ez a tégla az övé. Ilyen monogram nem található senkinek sem, mert ez egyedi kis minta. Ez egy Rábacsanakról való tégla, ez egy rábacsanaki intézőnek a családjának a monogramja, Brányai Dániel László Olga. Nagyszombatról való ez a tégla. Kodály Zoltán abba az egyházi intézménybe érettségizett, onnan ez a tégla való. Krisztus monogrammal van ellátva. És most 300 kilométerrel tovább megyünk. Itt minden zörög, nyikorog, csattog és zakatol. Ebben a patinás alföldi téglagyárban ma már ilyen téglabégeket használnak. TM,
Török Szent Miklós. Elmondhatjuk azt, hogy Magyarország egyik a legrégebbi téglagyárában vagyunk? Hát ha nem is a legrégebbi, de a leghagyományosabbnak mondható téglagyár a miénk. Mikor épült ez a gyár? Ez a gyár a 1800-as évek végén épült, bár ez csak ilyen találgatózás. Hivatalos papírok vannak, hogy 1910-ben már működött a gyár. Úgy látom, hogy a gyár a régi technológiát és a régi technikát is alkalmazott, de hát egy dologban azt megtudtam, hogy azért eltér a régi technikában. Igen, 100 évvel ezelőtti technológia szinte ugyanaz, mint a mai. Abban tér el, hogy a lovakat leváltotta a kismozdony, amit mi szaknyelven kisvasúti sinkulinak hívunk, amely vontatja a szerelvényeket. Milyen kapacitású az üzem? Egy évben 4 millió téglát gyártunk, végülis szezonban, úgy kell, hogy mondjam, mert március végétől megy a téglagyár, november közepéig. Tehát ez a téglagyártás, ez egy idén jellegű. Így van, ez egy idén munka. Csak kisméretű tömör téglát gyártunk. Hány embert foglalkoztat így? Változó, egy 40-45 főt foglalkoztat a téglagyár. Megtekinthetjük most a munkafolyamatokat? Igen, bemutatom a gyárat, jöjjön. Mi az a nagy nyikorgás, László? Ez ahogy a VK30-as vedersoros kotrógép fejti felfele az agyagot kanalakkal, és a láncok a görgőkön megnyikorognak. Történik valami 2-es, 3-as felkapcsolódás. Az agyagszállítás mely részét látjuk? Most az adagolónál vagyunk, ahol összegyűlik a szállítószalagon beérkezett agyag, és innen a volt 4-es számú főútvonal fölött a présgyártó műhelybe jut. Az agyag? Így van, szállítószalagon érkezik ide az agyag, 2 egyenként 1,5 tonnás henger összetöri, itt még a hengertávolság 8-10 cm, nagyobb darabokat összetöri, belekerül egy keverőbe, a keverőbe ott a nedvesség tartalmát állítjuk be, száraz időben víz megy bele, nedvesebb időben pedig, hogy kiszívjuk belőle a nedvességet, egy kevés mészhidrátot teszünk hozzá, és utána egy újabb henger megtöri és belekerül a présgépbe.
úgy látom, ebbe a színbe érkeztek a frissen préselt nyers téglák. Száradásukat úgy gondolom, és ha jól tudom, az időjárás nagyban befolyásolja, ami, ahogy mondta, több hétig is eltarthat. Így van. Hát itt nagy szerepet játszik gondolom a hőmérséklet, a páratartalom és a légmozgás, maga a szél, amit hát úgy látom szabadon járhat, mert hogy nyitottak a szárítószínek, tehát ez még ugyanaz a régi szárítószín, ami eddig volt. Hát reméljük meg is maradnak. De mit csinálnak itt a dolgozók ebben a másik színben, László? Itt most a fiatal emberek a nyers téglát a szárítókocsikba pakolják, ahonnan, mikor érkezik a kisvasúti sínkuli, elhúzza a megrakott kocsikat, és helyébe ott hagyja az üres kocsikat, amit ismét pakolhatnak. Mik ezek a számok itt a nyers téglákon? Erre a lerakók a dátumot ráírják még nyers állapotba, illetve a nevét, illetve azt, hogy hanyadik máglát húzta fel. Ezeket a sorokat máglának hívjuk. Miért szükséges ez? Elszámoláskor szükséges ez, hogy mindenki tudja, mert itt teljesítménybérre vannak fizetve az emberek, és mindenki tudja, hogy mennyi téglát rakott le. Most azt láthattuk, hogy a kisvasúti sínkuli a csörlőhöz tolja a szerelvényt, csörlőt ráakasztották, csörlő segítségével, hogy a kis mozdony ne erőlködjön, bár fel tudná hozni, csörlő segítségével felbontotta a szerelvényt, és odállt a kemencéhez vele. Ezek a kiszáradt nyers? Ezek a kiszáradt nyers téglák. Most a száraz téglának a kemencébe való rakását látjuk. Halszálkás formában rakjuk, hogy a szénpor felülről közé tudjon szóródni. Ez az emelkedő hová vezet, és ott milyen tevékenység zajlik? Itt egy csillébe felrakják ezt a szenet, amit látható hátam mögött, és egy csörlő segítségével felhúzzák a tüzelőnek. És ott a tüzelő szórja le a szenet a tűzre, és úgy halad körbe szépen a tűz. Milyen részen vagyunk most itt? Most fent a tüzelő résznél. Itt szórják le a szenet a tűzre. Mit lehet látni? Itt a lényegében a tüzet, ahol a tégla van lent majd. Kőrkemence. Mondjuk itt hordanak be, mink itt hordunk ki. A tűz meg itt van kb. Idáig. Így, ha húzza a harangot, ugye akkor előre megy a tűz. A tűz meg megy erre lényegében. Itt 1000 fokkal ég a tégla. Meg
nekünk azért kell gyorsan kihordani, hogy a behordók bírjanak minket követni téglával. Folyamatosan kell tűzelőt lenni, a másik ki az. Végezetül azzal a téglagyűjtővel beszélgettünk, aki az óbudai és a kőbányai téglajegyek és téglagyárak legnagyobb szakértője Budapesten. Hát hogy kezdődött a szenvedélye? Ez a bélyeges téglagyűjtés. 77-ben jutottam hozzá, körülbelül 20-30 darab bélyeges téglához, amivel ugye nem tudtam mit kezdeni, de vettem itt a ház körül őket, hogy el ne kallódjanak. És 88-ban, tehát már több mint 20 éve történt, hogy úgy rájöttem, hogy ennek így nincs sok értelme, hogy ezt a rakás téglát őrizgetem, és akkor, ahogy szoktam mondani, hogy megmozdult bennem valami, mit lehet vele csinálni. Elkezdtem lerajzolni őket, hogy milyen jel van rajta, csináltam ilyen kutyanyelveket, lerajzoltam, felírtam a méretét, hogy a jel rajta mélyített vagy domború, vajon mit jelenthet, és ezen túl a rubrika tartalmazta, hogy ki csinálhatta, mikor csinálhatta, és főleg hol találtam, honnan ered. És 90-ben már elkezdődött egy katalógusnak a készítése, A5-ös formátumban egy előre nyomtatott kartonlapon ezek az adatok szerepelnek lényegében, hogy ugye, minél több tégla jelet össze tudjunk gyűjteni. Na most ez a katalógus azóta is készül az én munkálatomban, és körülbelül hát egy ilyen 5-5,5 ezer tétel van benne. Természetesen ez nem jelent teljesen különböző 5,5 ezer téglát, mert nagyon sok tégla van, amelyeknek kisebb változatai vannak, főleg a korai időből, amikor még a tégla jelek a faládába vésett, belevésett jelből adódnak, és így domborúan jelennek meg a téglán. De különben később is nagyon sok olyan gyár van, amelyik a nagyszámú termelés miatt, tehát gyártósorok és sablonok miatt ugyanazzal a tégla jellel, de kiegészítő jellel látja el a téglát, rendszerint számjel, római vagy arab számok. Nagyon sok ilyen van, tehát mondjuk én ezt mint változatot rakom a gyűjteménybe, mert mint a bélyeggyűjtéknél is a legkisebb változás az már egy másik változata a dolognak, az alapjelnek. Úgyhogy nekem így gyarapodott a gyűjteményem, majd meg nem számít nagy gyűjteménynek, mert kb. 2,5 ezer darab van, de ez már a jelenleg folyó téglagyűjtési a mozgalom során ez már kis gyűjteménynek számít, mert több ezres gyűjtemények vannak magángyűjtőknél. Jelenleg már harmadik éve megalakult a Bélyeges Téglagyűjtők Egyesülete, pontosabban Monarchia Bélyeges Téglagyűjtők Egyesülete, ami azért kapta ezt a nevet, mert érdekes módon Európa közepében, az osztrák-magyar monarchiában, azonban főleg Magyarországon van nagyon sokféle bélyeges tégla, készült így az idők során, ami azt jelenti, hogy most már legalább 20 000-es nagyságrendre tesszük a különböző bélyegeket, kis változatokat nem számítva. Ez az egyesület céljául tűzte ki, hogy a elsősorban magyarországi bélyeges tégla jeleket összegyűjti, rendszerezi, és hát mint egy közkincsét tenni
ipartörténet, de egyúttal hely- és kultúrtörténeti anyagként is hozzáférhetővé tenni. Ebben az egyesületben kb. 15-20 olyan ember van, az ország különböző részein lakók, akik módszeresen foglalkoznak a téglagyűjtéssel, tehát nem csak gyűjtik, és általában nem beépítésre gyűjtik, hogy díszítsék a házat, hanem az adatért gyűjtik, azért, hogy minél többféle téglát megismerjük. Nagyon sok mindent olvastam az ön fantasztikus könyvéből. Kezdjük talán a fővárosi téglagyárak történetét a 19. századi fellendülésüktől, amikor is a Duna alaposan kilépett a medréből. Igen, hát és elöntötte Pestet, Budát idegen rendesen elöntötte az 1838-as árvíz. Na most a kőbányai tanulmányban szerepel a Miesbach-féle téglagyár, mert akkor hívta meg Pestvárosa Alois Miesbachot Bécsből, hogy csináljon egy nagy teljesítményű téglagyárat. Adott hozzá területet Kőbányán, a Jászberényi úton, és ő már kifejezetten nagyipari módszerekkel csinált, mondjuk a maga korához képest, sok munkással, és abban az évben már 3 millió téglát átadott, pedig hát tavasszal volt az árvíz, aztán megépítette a gyárat, és már termelt is őszig, hogy 3 millió kész téglát átadott. Úgyhogy Budapesten én magam is találtam osztrák címeres Miesbach téglát, egy lebontott telken, ami azt jelenti, hogy vagy a sablonját hozta át, én inkább azt mondom, hogy a sablonjait hozta át, amiből a téglát formálták, mert fölmerült az is, hogy esetleg szállítottak hajóval. Hát 1838 után talán még téglát nem volt érdemes hajóval szállítani. Megcsinálta a gyárát, lehozta a sablonokat, és azzal sürgősen vetették a téglát. Később már igen. Később aztán később igen. Hogy téglát szállítottak, erre még nem találtam mondjuk adatot. Szerintem egyszerű volt, hogy mikor kellett a sok téglát csinálni, áthozott egy csomó sablont a bécsi gyárából, és kicsinálták vele. Attól függetlenül, hogy ez abban az időben ez a 3 millió körülbelül nagy kapacitásnak számított, emellett mégis épültek más téglagyárak is. Ebben az időben a budai oldalon állítólag 6 darab téglagyár volt, amelyik éves szinten ugyancsak tudott csinálni 3-3,5 millió téglát. De hát ez kisebb gyárak voltak, egyszerű, hagyományos téglavetők és égetők, ami természetesen kisebb volt a kapacitása. A Óbudán, illetve ismereteim szerint Budán, amiről itt tudunk, a legrégebbi komoly, húzamosan működő téglavető volt, az Icsiek által 1737-ben alapított téglavető, amelyekből itt a Margit kórház fölötti Kiscelli kastély és az óbudai plébánia templom, az Icsi kastély és nagyon sok minden épült az 1700-as évektől kezdve. Most ez a téglavető aztán 30 év múlva a kincstár, a bécsi kamara tulajdona lett az egész óbudai uradalommal együtt, attól kezdve Óbudán OB-jellel készítették a téglát, ebben a kamarai téglavetőben, aminek a megfejtése az Oppidum Budensis, ami annyit jelent, hogy Buda mezővárosa. Mert Budát a kamarai időben mezővárosi besorolásba működtették, ami a kormányzásnak, tehát igazgatásnak a módja, tehát nem civitászként, városként, hanem mezővárosként működött, mint a kamara volt a földesura 1848-ig Óbudának. Hát Óbuda után most beszélgessünk Kőbányáról. Hát a könyve alapján meg is találtam az Óhegyi lakótelep, az Újhegyi lakótelep egyik sarkában, egy tó mellett azt a bizonyos szabadtéri kiállítást. Újhegynél van egy több közül megmaradt téglagyári tó, mert ott is mélyen kibányásszák az agyagot. Egy szép tavat láttam, ott, ahol horgásznak most jelenleg. Lehet, igen. Ott az úgynevezett mély tónak hívják, úgy tudom, azt a tavat. Ezek a tavak, ezek a téglagyári gödrök nagyon mélyek tudtak lenni, mert a másik, a Jászberényi úton a Miesbach-féle, később Drase néven ismert téglagyárba 38-40 méterrel mentek le a talajszint alá. Szóval nagyon mély gödrök voltak.
Na most ez a Kőbányai Újhegyen, a Mélytó mellett van egy kiállítás, ez 77-ben hozta létre a Kőbányai Helytörténeti Gyűjtemény, Hazafias Névfront Helytörténeti Munkabizottsága, valamilyen összetett neve van. Szép neve van. Ja, gyönyörű. Hozta létre, elsősorban Kőbányán talált bontásokból származó téglákból, hiszen a 70-es években ott is voltak nagy bontások már. Ott hozták létre, ott 4 ilyen betontablóba van befoglalva, kb. 300 darab tégla, viszonylag ellátva utalásokkal, hogy milyen téglák vannak abban a tárolban. A következő Kőbányai Helytörténeti Gyűjtemény, Halom utca. Amikor elkezdtem a téglagyűjtést, ugye 88-90 körül elindult a katalógus készítés, akkor célom volt, hogy nem csak a magam tégláit feldolgozni, mint hogy engem a jelek érdekelnek, nem az, hogy nekem hány téglám van. Elkezdtem különböző gyűjteményeket is megkeresni, tehát ahol jelet lehet találni. Így jutottam el a Kőbányai Helytörténeti Gyűjteménybe, ahol abban a szerencsével volt részem, hogy a téglaanyaguk az a polcokon zsúfoltan ugyan, de legalább ABC rendben volt rakva. Tehát egy viszonylag rendben rakott téglaanyag volt. Ez párja a szabadtéri kiállításon lévő tégláknak. Itt is körülbelül 1000-1200 darab tégla van a polcokon felhalmozva. Na most ezt a téglamennyiséget ugyancsak fölmértem és beépítettem a katalógusba, ami ugye készül. Természetesen a helytörténeti gyűjtemény a katalógus munkaközi és másodpéldányát megkapta, tehát nekik is rendelkezésükre áll a saját gyűjteményük. Már addig az időpontig, amikor akkor befejeztük, és hát ha azóta van még téglájuk, az még nincs benne. Tehát így került sor, de a gyűjteményt azt nem én hoztam össze, hanem ugyancsak az említett Helytörténeti Munkabizottság, és annak sok vidéki munkatársa is volt, akik vidékről is szállítottak be téglát. Hát szintén téglagyári emlékek után kutattam a Gergely utca Gyömrőút térségében, amikor is találkoztam a buszmegállóban egy idős hölgyel, aki még ma is a Drasse gyár által épített szolgálati lakásban lakik. Ki tudnák már téglagyárit mondani, mert én téglagyári lakásban lakom, szolgálati lakás volt ez. 1954-ben költöztünk vidékről ide. Én akkor voltam 17-18. évenben, de hát vannak itt olyan téglagyáriak, akik már régen. És tényleg ott tetszett dolgozni? Ott, mint egy kis kezdő kocsitoló voltam, akkor még kézerővel sineken mentek. Tehát a présnék kézzel szedték le a nyers téglát, azt rátették ilyen kocsira, és aztán vittük a fészerbe a kocsival. Ott meg voltak lerakóasszonyok, akik meg aztán ilyen hosszú. Már nem is tudom, hogy hívták ezeket a sorokat, de tudom, mert ahol szállították. Egyik sort erről, a másikat arról, hogy hézakosan száradjanak. Aztán ahhoz, amikor megszáradt, akkor azt a behordók a kemencéhez vitték, a kemencébe kiégették, és ha kiégett, hát egész folyamatot, de ne haragudjon, én nekem nagyon.
A Jászberényi út, Kozma utca sarkán is van egy ilyen régi téglagyár, aminek az utolsó neve, én úgy hallottam, úgy tudom, az volt, hogy Kőbányai téglagyár. Ha a Jászberényi úton van, akkor ez a eredetileg 1838-ban alapított Miszbach-féle téglagyárnak a késői maradéka és változata, amely 1838-tól 68-ig Drase Henrik vezetése alatt állott. Őt közben felváltotta az öccse, Drase Gusztáv, aki irányította a pesti gyárat. Na most 1868-ban az egész gyárat, illetve a hozzátartozó gyárakat, céghez tartozó gyárakat megvette az egyik bank, és megalapították a Kőszénbányas Téglagyár Társulat Pesten részvénytársaság című vállalkozást, amely ugyanúgy folytatta ezt a tevékenységet különböző üzemeibe, mert a századforduló környékén már megvolt nekik a Gubacsi úton lenn, a Csepel-sziget mellett a Gubacsi híd térségébe a téglagyáruk, a Dunapart közelébe, megvolt a Moszkva tér térségébe a téglagyáruk, mert a Moszkva téren is téglagyárak működtek, és megvolt a Pasaréti úton, ott, ahol most a vasas pálya van, nagyon szépen ki van marva a partoldal, azt is a draséjék bányázták ki. Tehát komoly nyomai vannak a munkásságuknak. Na ez a Kőszénbányas téglagyár, ez tulajdonképpen e néven működött egész az államosításig. Közismert neve a Drase volt, és ugyanígy hozzátartott itt új Óbudán a Bécsi úti téglagyár is, amelyik most egy ilyen maradványaiban egy vegyes üzlet halmaznak a romjait tartalmazza. Nagyon sokan gyűjtik a bélyeges téglát. Mit üzenne nekik? Miért érdemes gyűjteniük? Mi erről a vélemény? A bélyeges téglákról az a véleményem, hogy egyrészt ipari termékek, tehát az ipar történetéhez hozzátartoznak, de minthogy nagyon nagy számú munkást foglalkoztattak, ennél fogva az egyes települések történetének is lényeges részei, hiszen ott élő sok embert foglalkoztattak, és ilyen értelemben, mint egy városból sok embert foglalkoztató, sok embert eltart, úgy, ahogy eltartó ipar, tulajdonképpen a város kultúrtörténetének is része, tehát nagyon többrétű, sokrétű ez a téglaipar, amely ahogy vizsgálható. Én ezért tartom nagyon fontosnak a téglagyűjtést is, és nagyon fontosnak tartom azt, amit említettem, hogy a megtalált téglákról feljegyezzük a ismereteket, amiket össze tudunk gyűjteni. Az én kartonaimon sincs minden adat rajta, de ha megtudunk valamit, be lehet írni a többi meglevő mellé. Tehát bővíteni és gyűjteni az adatainkat, mert ezzel saját történelmünket, többrétű történelmünket tudjuk megőrizni és felmutatni. Azok a kutatások, amiket mondom, a téglagyűjtőtársak az ország különböző részein módszeresen folytatnak, nagyon fontosak, mert ha ezek valamilyen szinten nyilvánosságra kerülnek, legalább téglagyűjtők egymás közötti szinten, tehát nem könyvkiadásra gondolok, nyilvánosságra kerülnek, közkincsé válnak, akkor egy térképen föl tudjuk rajzolni, hogy innen tudunk valamit, onnan már tudunk valamit, onnan már tudunk valamit. Tehát ezek olyan fontos alapkutatások, amelyek még, ha lesz rá idő, energia, akkor még néhány évtizedig eltartanak, mire Magyarország valamennyi téglajelét úgy, ahogy föl tudjuk gyűjteni és föltérképezni. Józsi bácsi, ehhez kívánok magának jó egészséget. Köszönöm.